Rietta 2/10-re volt az egyen jobb helyezéstől, tehát a negyedik helytől, hiszen ott holtverseny született. Ketten is 29:37-et úsztak. Itt pedig már azt láthatjuk, hogy kik fognak felsorakozni a 200 méteres férfi pillangóúszáshoz. Két magyar érdekeltség van tehát. Milák Kristóf és Tekauer Márk képviselik majd Magyarországot, és nem csak Magyarországot, hanem Érdet is, hiszen mindkét versenyző az Érd csapatát erősíti, miközben most írják ki a női 50 méteres hátúszás döntőinek résztvevőit. 29-21-jel még be lehetett kerülni. Ez a holland Jansen ideje, ő kerül be tehát a legrosszabb idővel a fináléba is, a legjobbal pedig Polina Jegorova 28-25-tel, miközben mi láthatjuk, ahogyan már várakoznak a 200 méteres pillangó résztvevői, és el is kezdődik a bemutatás. 8-ason Federico Bracco Olaszországból, és itt jön Tekauer Márk, nem véletlen, talán hallják önök is az üdvrivalgást. A teljesen megtelt Gyarmati Dezső sportuszodából, ahol egész héten kiváló a hangulat, és még csak most jön a hétvége, mi lesz majd akkor. Antoni Ivanov, Bulgáriából, elnézést. Damian Krizsanovszki, Lengyelországból, övé a második legjobb idő, 1:58:38. Athanasios Charalám Kiniakis, Görögországból, övé volt a legjobb idő, 1:58:29. Egyébként 2 percen belüli középdöntős eredményre volt szükség ahhoz, hogy be lehessen kerülni a fináléba. Ezt az időt megúszta Milák Kristóf, aki majd a kettes pályán lesz látható, ő 1:58:68-at teljesített tegnap este a középdöntőben, az egyesen pedig a török versenyző Kán Oescsal lesz majd látható. 200 méterről van tehát szó. Milák Kristóf és Tekauer Márk a kettes, illetve a hetes pályán, tehát felülről a második, illetve alulról a második pálya lesz számunkra igazán érdekes. Ott láthatjuk a két érdi versenyzőt. Mind a ketten rontottak egyébként a középdöntőben, ahhoz képest, az úszáshoz képest, amit tegnap reggel úsztak, tehát az előfutamokhoz képest. Na lássuk! Itt a nagy lehetőség, hogy megszerezze Magyarország az 5. érmét itt a Junior EB-n. Néhány héttel ezelőtt itt az ifjúsági OB mind a ketten 1:59-en kívül időt értek el, most viszont mind a 4 úszásuk során mind a ketten 1:59-en belül voltak, de mint említettem, mind a ketten az előfutamban értek el jobb eredményt. A két magyar közül talán itt a hetesen kezd jobban Tekauer Márk, de így, mikor már teljesen látjuk, akkor láthatjuk, hogy Milák Kristóf vezet 25:82-vel. Ez 5/10-del jobb, mint amit a középdöntőben úszott 50 méternél. Második a görög, harmadik Popov, Tekauer Márk pedig az 5. helyen van 50 méter után. Nagyon szépen együtt a mezőny, ott még mindig én előrébb látom Milák Kristófot, de itt az alsó 4 pályán, a 8-as leszámítva teljesen együtt vannak a versenyzők. Jön a görög, és jön Milák Kristóf is, ők lesznek valószínűleg az első 2 helyen. Első most már a görög, második Milák 56:10-zel. Ez 98 századdal jobb, mint volt a középdöntőben. Tekauer már továbbra is az 5. helyen, a táv felénél. Gyerünk Kristóf, gyerünk Márk, befelé néz föntről. Milák Kristóf látja a többieket, és továbbra is a göröggel ketten ők az élen, és jön lent a 6-oson Ivanov is Bulgáriából. Tekauer Márk sajnos most picit leszakadni látszik. Első Milák Kristóf 1:26:25. Ez több mint 1,6 másodperccel jobb a középdöntős idejénél. Tekauer Márk pedig a 6. Na lássuk, Milák Kristóf meg tudja őrizni az előnyét, és tud-e újabb aranyérmet szállítani a magyar csapatnak. Nagyon jön lent Ivanov, a bolgár, de Milák Kristóf ott van az első helyen továbbra is. Már csak néhány méter, 10 méter hátra, meg lesz az újabb aranyérem Magyarországnak. Előrébb van Milák Kristóf, még 2 tempó, és az utolsó, és megnyerte Milák Kristóf. Újabb aranyérme van Magyarországnak. Tekauer Márk a 8. helyen ért célbe, óriási túszott ez a fiú. 1:56:77 az ideje. 1:56:77.
Még így is nagyon messze van ugyan Bicó Bence junior magyar rekordjától, de ez egy óriási idő. Több mint 2 másodperccel jobb a középdöntős idejénél. 1:56.77. Fantasztikus. Harmadik magyar érem. Magyar aranyérem itt a junior EB-n. 3 nap, 3 arany, nem olyan rossz arány ez. És férfi egyéni számban ez a második, hiszen ne felejtsük el, hogy Márton Richárdnak van már egy bronzérmát. Óriási versenyzés volt. És kitartott a végéig Milák Kristóf, és még az utolsó 50 méteren ő tudott újítani Ivanovhoz képest. És 34 századot rávert a bolgárra. Tekauer Márk ideje egyébként 1:59.75. Hát ez jócskán elmarad azért Tekauer egyéni legjobbjától. Hát, én beharangoztam ezt a 2 döntőt, ami nagyon érdekes lehet a mi szempontunkból, és még talán érmet is nyerhetünk. De hogy Milák Kristóf a 2-es pályáról óriási versenyzéssel és óriási idővel meg tudta nyerni ezt a döntőt, azt hiszem már most minden képzeltet felülmúl. Itt a végeredmény, és ma is meghallgathatjuk majd a magyar himnuszt Milák Kristóf tiszteletére. Fantasztikus!